Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretettel köszöntök mindenkit, köszöntöm a sajtó tisztelt képviselőit, miniszter urat, államtitkárasszonyokat, a V4+3 országcsoport képviselőit. Közös nyilatkozatot fogadtunk el ma a közös agrárpolitika céljaival, eszközeivel összefüggésben. Meghatároztuk azokat a legfontosabb célokat és érdekeket, amelyeket Brüsszelben is érvényesíteni kívánunk. Magyarország, Lengyelország, Csehország és Szlovákia, mint a V4 tagja, illetve a 3 csatlakozott állam, Bulgária, Szlovákia és Románia, amelynek képviselőinek már el kellett utazni, áttekintette a közös agrárpolitikával kapcsolatos Európai Uniós munkákat, és ezek közül egy nyilatkozatban összesítettük azokat, amelyek leginkább foglalkoztatnak bennünket. A közös agrárpolitika fontosságával, jelentőségével valamennyien tisztában vagyunk, enélkül nem lehetünk versenyképesek, nem tudunk eredményesen termelni. Ezért is fontos, hogy egy olyan közös agrárpolitika legyen, amelyet a tagállamok magukénak éreznek. A konklúziók közül a legfontosabb talán az, hogy a KAP eredményei közül kiemelendőnek tartjuk az egységes terület alapú támogatási rendszer meghosszabbításának lehetőségét, tehát a SAPS meghosszabbításának a lehetőségét. Ugyancsak jelentős eredmény a V4+3 országok számára a pillérek közötti átcsoportosítás lehetősége. Az önkéntes termeléshez kötött támogatás mértékének megemelése 13% plusz 2% fehérje növények esetén, valamint az alaptámogatási rendszerre történő átállás esetén igénybe vehető 20%-os termeléstől elválasztott támogatás lehetővé teszi az érzékeny ágazatokban többlettámogatás nyújtását. Szeretnénk elérni, hogy az érzékeny ágazatoknál már az átmeneti évben, 2014-ben is ilyen megkülönböztetett figyelmet szentelhessünk, hiszen az átmenet miatt a jelenlegi programok kedvezményezettjei semmilyen hátrányt nem szenvedhetnek. Minden egyes ilyen döntés gazdák 10 000-eit, gyakran 100 000-eit érint, és rendkívül fontos. A végrehajtási jogszabályok tárgyalásakor törekszünk arra, hogy a kisgazdaságok támogatási rendszere mellett az egyszerűsítés további területeken is érvényesüljön, hiszen a közös agrárpolitika nem egy könnyen átlátható rendszer. Fontos témánk volt a mai napon az élelmiszerpazarlás elleni küzdelem, hiszen ez morális kérdéseket is fölvet, környezeti veszteség és a világ élelmezés szempontjából is kiemelten kezelendő terület, hiszen például az elpazarolt erőforrások költsége és a környezeti hatások azok a társadalmat, a bioszférát is terhelik. Számos megoldást sikerült körvonalaznunk. Az egyik az, hogy kiemeltük a termelési láncban a hulladékkeletkezés megelőzésének a fontosságát. Rendkívül fontos az, hogy az élelmiszer eljusson azokhoz, akik rászorulnak, akik vásárolni akarnak, minél kevesebb hulladék képződjön. Elengedhetetlennek tartjuk az élelmiszer tiszteletének helyreállítását, és ebben az oktatás szerepét már a korai gyermekkortól kezdve kiemelendőnek tartjuk. Ugyanúgy, hogy azonosítottuk a fogyasztók felvilágosításának, valamint a tudatos vásárlási szokásoknak a jelentőségét is. Fontosnak tartjuk az ellátási láncok lerövidítését, hogy minél kevesebb hulladék keletkezzen. Magyarországon a 2014-2020 közötti új vidékfejlesztési programban egy rövid ellátási lánc tematikus alprogramot hozunk létre. Javasoljuk valamennyi érintett szereplő bevonásával egy nemzeti kerekasztal beszélgetés összehívását. Szakértői együttműködés keretében is megállapodtunk. Az ökológiai gazdálkodással is foglalkozott a mai konferencia. Rendkívül hasznos volt, azért is, mert az Európai Uniós ökoalaprendelet hatálya alá nem tartozik például a közétkeztetés, mégis fontosnak tartjuk, hogy itt a terület szabályozása megtörténjen, akár nemzeti, akár magánfeltételrendszerek kialakításával, és egészséges élelmiszer, biogazdálkodásból származó élelmiszer kerüljön a közétkeztetésbe. Örvendetes az, hogy az ökológiai gazdálkodóktól származó termékek piaca gyorsan növekedik, és ezzel a lehetőséggel célszerű élnünk. Nagyon fontos, hogy minél több Európai Uniós polgárhoz jussanak el ezek az egészséges ennivalók bölcsödékbe, óvodákba, idős embereket gondozó intézményekbe, illetve a kórházakba is.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a mai tanácskozás eredményes volt, jól látjuk az álláspontjainkat, és egy közös nyilatkozatban tudtuk összegezni elképzeléseinket. Én kérem kollégáimat, hogy álláspontjukat fejtsék ki, benyomásaikat osszák meg velünk a mai V4+3 tanácskozásról. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, és akkor most megkérném Lengyelországot, miniszter urat, hogy a tapasztalatairól kicsit számoljon be nekünk. Bardzo dziękuję panu ministrowi Sándorowi Fazekas Sándor miniszter úrnak a kiváló szervezését, ennek a V4-es plusz 3-as konferencia megszervezését. A témák rendkívül aktuálisak. Az Luxemburgba elfogadott közös kompromisszum értékelése az élelmiszer pazarlás kérdése, egész világra kiható problémakör. És az ökomezőgazdaság egyre nagyobb fogyasztói csoportokat csoportosít maga köré. Amit szeretnék aláhúzni, hogy kiválónak mutatkozik az együttműködés miniszter úrral is, mindannyiójukkal egy jó, konstruktív együttműködést tudtunk közösen összehozni a luxemburgi kompromisszum elérésére. Ezért külön köszönet jár. És külön köszönet jár a visegrádi 4-nek és a plusz 3 országnak, mert ugye korábban mi voltunk az elnökei ennek a csoportosulásnak a rotáció alapján. A kompromisszum ára. Abban egyetértettünk, hogy a mezőgazdaság és a falu az lényegesen nagyobb összegekre kell, hogy számot tartson, mint ami az új perspektíva terveiből számukra megadatott. A mi álláspontunk az, hogy fenn kell tartani az elért kompromisszumot, és nem szabad új vitás kérdéseket nyitni. És az az érzésünk, hogy jó, hogyha együttesen kivárjuk az Európai Parlament következő határozatát. Lengyel szemüveggel nézve az első pillérben nagyon lényegesnek tartottuk a mezőgazdasági gazdálkodók közvetlen kifizetései rendszerének eddigi rendjének fenntartását, SAPS-ra gondolok, ugyanis a legnagyobb olyan ügynökség, amely Lengyelországban működik, több mint 1,5 millió gazdálkodót szolgál ki, ez Európa legnagyobb kifizető ügynöksége. És külön köszönettel tartozom a V4+3 tagállamoknak, hogy megtámogatták a lengyel javaslatot, hogy ez a rendszer maradjon fenn 20-ig, hogy ez vonatkozzon a többi visegrádi csoportállomaira is, és ne csak ezekre. Korzystne są rozwiązania, korzystniejsze aniżeli były propozycje odnośnie tych warunków środowiskowych, ezek a megoldások, mint a zöld termelés, zöld biotermelés elterjesztését érintő egyéb javaslatok, amilyeink jobbak voltak. Nagyon jónak tartjuk a fiatal mezőgazdasági gazdálkodók támogatására kialakított álláspontot. Natomiast nie ma jednego rozwiązania, na które jeszcze oczekujemy w dalszych pracach. Olyan megoldás van, amire még várunk a továbbiakban, ezt nem sikerült itt egyetértésre jutni. To jest kilkadziesiąt tysięcy rodzin, które zajmują się uprawą tytoniu. Több tízezer családról van szó, és ezek pedig a dohánytermesztéssel foglalkozó családok. Ez rendszerint Európa legszegényebb régióiban zajlik ez a termesztés, és nagyon kisméretű gazdálkodási egységekben. Itt abban fogunk működni, együttműködni,
hogy a dohány kistermesztőket a 38-os cikkeibe be lehessen emelni, és ilyen módon lehessen a támogatást számukra biztosítani. Bardzo ważna sprawa jest, na co wszyscy zwracaliśmy uwagę, még egy fontos dolog, amire mindannyian nagyon rozwiązania w tym trudnym roku przejściowym 2014, hogy ezeket a megoldásokat tartsuk már a nehéz 2014-es évben is. Bo nowa perspektywa, budżet jeszcze tego wszystkiego nie obejmie, bo nie ma takiej uchwały. Költségvetési perspektíva ezt az évet még nem tudja magába tartani, mert ugye nem hozták meg a határozatot. A są zobowiązania z poprzedniej, czyli z obecnej perspektywy. A korábbi, tehát a ma még hatályos időszakból vannak kötelezettségek, és ezeknek a kötelezettségeknek nyomán nem szabad megszakítani a kifizetéseket. A folyamatosságot kell biztosítani. Ale przyjęliśmy zgodnie deklarację korzystną fogadtuk el azt a deklarációt, amely a közös agrárpolitikát illeti, ez az összes államot érinti. I to jest, uważam, podstawowy cel osiągnięty podczas posiedzenia. Megítélésem szerint ilyen módon az alapcél teljes egészében sikerült teljesítenünk. Jeżeli chodzi o marnotrawstwo żywności, to jest problem światowy. Élelmiszer pazarlás tekintetében világproblémával állunk szemben. Ale też dotyczy wszystkich państw i społeczeństwa w Polsce też. Nem kevésbé vonatkozik ez minden V4-es államra is, tagállamra is, a lengyelországi belföldi fogyasztásra is. Najwięcej marnuje się chleba, leginkább a kenyeret pazaroljuk, dziesiątki milionów ludzi i w Europie, i w świecie. Amire egyébként éhező emberek milliói jelentkeznének úgy Európában, mint az egész világban. Później są wędliny, przetwory mleczne i tak dalej. Felvágottak tehát a hústermékek, majd a tejtermékek, és így tovább lehetne sorolni. Należy przywrócić szacunek, począwszy od chleba. De a legnagyobb tiszteletet azt hiszem a kenyér érdemli meg, és erre kell felfigyelni. W Polsce wspomina się taką piękną tradycję, van egy nagyszerű hagyomány, és erre ja jako minister będę starał się przywrócić. Ezt én, mint miniszter fogok igyekezni visszatéríteni. Że jak spadła komuś kromka chleba na podłogę w domu, otthon a lakásban a földre esett le egy kis darab kenyér, akkor a nagypapánk vagy az édesapánk rászólt a gyerekre, gyermekem, emeld fel a kenyeret, csokold meg és tedd az asztalra. Nos, ehhez kell visszatérnünk. Natomiast uważam, że kluczowa sprawa co do szacunku dla tej żywności, zapobiegania marnotrawstwu, to jest edukacja. Tartom azt, hogy az élelmiszer pazarlás felszámolásának alapvető feltételét a gyerekek nevelésén tudjuk elérni. A legkisebb gyerekektől, az óvodától, az iskolától kezdve. I porównuje to, jak nie było świadomości, jeżeli chodzi o ochronę środowiska. És ezt azzal tudom összehasonlítani, amennyire nem volt tudatában a környezetvédelem tekintetében az ember, az átlagos fogyasztó, és azt látom, hogy a kisgyerekek már az általános iskola első-második osztályától kezdve mennyire másként nézik a környezetvédelmet, mint a mi korosztályaink, és ez csodálatra méltó. Hasonló edukációs folyamatoknak kell kitenni ezek szerint az élelmiszer pazarlás felszámolásában, hogy legyenek tisztelettel a mezőgazdasági gazdálkodó erőfeszítései iránt. I żywność ekologiczna, rolnictwo ekologiczne. Ökomezőgazdaság. Chciałbym pogratulować bardzo itt nagyon, de nagyon szeretnék gratulálni Fazekas miniszter úrnak, munkatársainak és a magyar minisztériumnak azért az érdeklődésért, amit fel tudott ébreszteni a közösségi étkeztetésben, és tapasztalatokat osztott meg velünk, és itt a közösségi, az iskolai, óvodai és a szociális ellátóintézmények közösségi élelmezési intézkedéseire gondolok, gratulálok. W Polsce rolnictwem ekologicznym zajmuje się 26,5 tysiąca gospodarstw. Ökogazdálkodással 26,5 ezer gazdálkodó foglalkozik. 660 tysiącach ez körülbelül 660 ezer hektárt jelent. To jest około 3,5% w ogóle użytków rolnych. Az megművelt földterület körülbelül 3,5%-a. Widzimy bardzo
silnie rosnące zapotrzebowanie na produkty, żywność ekologiczną. Kereslet növekményt észlelünk, növekedést észlelünk az ilyen jellegű termékek iránt. Oczywiście jest trochę mankamentem to, że ta żywność ona drożej kosztuje, ale ona musi drożej kosztować. A bioélelmiszerek lényegesen drágábbak, mint amennyibe kerülhetnének egyébként. Natomiast te najważniejsze valory zdrowotne, a legfontosabb egészségügyi előnyei, az egészséges élelmezés előnyei a keresletnek megfelelő fogyasztók számára elérhető. Ami lényeges, tutaj konsumenci interesowali się tą żywnością ekologiczną jak najbliżej swojego miejsca zamieszkania, żeby lakóhelyéhez legközelebbi előállítónak a termékei iránt érdeklődjön, hogy lerövidíthessük a szállítási láncot. I to się będzie rozwijało w Unii, és ez fog fejlődni az Unióban is, a mi országainkban is. Ale się podzielę takimi polskimi doświadczeniami, tapasztalattal osztoznék meg önökkel, promocję tej żywności ekologicznej rozpoznawalnej felismerhető és azonosítható ökotermékeknek a promócióját bardzo znane i aktorzy, sztárszínészek és celebek tömegei folytatják a lengyel tájékoztatásba, olimpiai bajnokok adják a nevüket hozzá. To jest bardzo ważne. És ez fontos, mert ez vevőre talál a közönségnél. I w Polsce też uregulowaliśmy taką sprawę, gdzie Lengyelországban sikerült szabályozni egy ügyet, już zbliża się termin ważności, hogy amint ennek a terméknek a szavatossága lejáró félben van, akkor a gyártó, előállító, kereskedő, nagykereskedő chcą przekazać mind adja tovább ingyen és térítésmentesen különféle közhasznú társaságoknak. Ale był problem rozliczenia Volt egy probléma az áfa elszámolással, ugye, mert az ingyen átadott termékek után is áfát kellett fizetni. Na, erre sikerült jogi megoldást találni, úgyhogy ezek az árucikkek mentesülnek az áfa fizetési kötelezettség alól. Köszönöm még egyszer, miniszter úr, az egészen kiválóan megszervezett találkozót is. Köszönöm, miniszter úr. Látszik az, hogy mennyire sokrétűek azok a problémák, amelyekkel foglalkozunk, de biztos vagyok abban, hogy együtt meg tudjuk találni a megoldást, egymás legjobb gyakorlatait tudjuk átvenni. Spalková miniszterhelyettes asszonynak adom meg a szót, Csehország. Děkuji za slovo, dobrý den. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, jó napot kívánok. Ráda hned na začátku chtěla poděkovat a pogratulovat panu ministru Fazekasovi za zorganizování tohoto setkání v krásném městě Budapešti. Itt Budapesten. Také si myslím, že byly velmi dobře zvolena témata tohoto setkání. Velmi aktuální. Nagyon aktuálisak voltak, tehát a közös agrárpolitika reformja, ugye az élelmiszer rossz felhasználása és a bioélelmiszerek. Já považuji za nejdůležitější signál našeho setkání. Úgy gondolom, hogy a mai találkozónk legfontosabb jele az, reformu společné zemědělské politiky. A jele a közös agrárpolitika reformja. A tady ten hlavní signál, který si myslím, že tato skupina vyslala, és úgy gondolom, hogy ez az a fő jel, amit ez a csoport kiadott jednohlasně zhodli na tom, že podporujeme dohodu megegyeztünk abban, hogy támogatjuk a közös agrárpolitika reformjának az egyezményét, která byla na evropské úrovni dosažena amelyet európai szinten elértünk ministrů zemědělství a mezőgazdasági miniszterek luxemburgi júniusi ülésén. Myslím si, že musíme dát určitou jistotu našim zemědělcům, aby mohli plánovat své podnikatelské aktivity számára, hogy hogyan tervezzék tevékenységüket.
proto podporujeme litevské předsednictví v tom, támogatjuk a litván elnökséget, že dosažený kompromis na evropské úrovni k reformě společné zemědělské politiky je dobrý. A již není možné otevírat uzavřené otázky ze strany Evropského parlamentu. És hogy már szeretnénk, hogy ne nyissák, tehát a lezárt kérdéseket támogatjuk. Jsem tedy za Českou republiku velmi ráda, že tento signál ze strany Visegrádské čtyřky a dalších 3 států zazněl. Rendkívül nagy örömmel töltött el, amit a V4-es tagállamok részéről, túlszámos országok részéről elhangzott, és nagyon köszönjük, hogy mindannyian támogatták ezt az egész egyezményt. Köszönjük, miniszterhelyettes asszony. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, Magdalena Lackó Bartosova államtitkárasszonyt kérem meg, hogy ossza meg velünk gondolatait. Ďakujem pekne. Vážený pán minister, dovolte, aby som vám poďakovala za zorganizovanie tohto stretnutia V4 plus 3 krajín, ako aj za zaujímavú včerajšiu konferenciu k téme spoločnej poľnohospodárskej politiky. Ennek a konferenciának, a V4 plus 3 konferenciának és az érdekes témaválasztást. Dnes sme mali na programe 3 otázky. Jedna sa týkala spoločnej poľnohospodárskej politiky, foglalkoztunk. Az egyik a közös mezőgazdasági politikát érintette. Ktorú pevne dúfam, že spoločne, úspešne v tomto roku dokončíme. Bízom benne, hogy közös erővel sikeresen befejezzük annak elkészítését. A z tohto hľadiska by som chcela aj vám osobne, Maďarskej republike, ale aj všetkým členským štátom, ktoré tu sú, poďakovať. Ebből a szempontból szeretnék köszönetet mondani önnek, a Magyar Köztársaságnak és minden résztvevő tagállamnak za spoluprácu, ktorú sme dokázali rozvinúť a dokázali sme sa podporiť a pochopiť v tom dlhom procese vyrokovávania spoločnej poľnohospodárskej politiky. Azért az együttműködésért és azért a kölcsönös támogatásért, amelyet a közös mezőgazdasági politika kidolgozása során sikerült megvalósítanunk. Bolo to prvýkrát v histórii, čo v podstate 28 členských štátov spoločne rokovalo o tejto politike. Először fordult elő, hogy 28 tagállam tárgyalt erről a politikáról. Verím tomu, že aj naďalej zotrváme na našich spoločných pozíciách a že sa nám podarí úspešne ukončiť spoločnú poľnohospodárskú politiku a prechodný rok 2014. Hiszek abban, hogy sikerül kitartanunk álláspontjaink mellett, a kompromisszumaink mellett, és hogy sikerül a 2014-es átmeneti évet is sikeresen túlélnünk. Ďalšie 2 otázky, čo sa týka potravinových strát a odpadu a ekologického poľnohospodárstva a predovšetkým zavádzania bioproduktov a biopotravín do hromadného stravovania, sú otázky, ktoré nás čakajú na riešenie v budúcnosti. A további 2 kérdés, az élelmiszer hulladék, az élelmiszer pazarlás, illetve a bioélelmiszerek és azok bevezetése a közétkeztetésbe. Ezek olyan kérdések, amelyek a jövőben várnak megoldásra. A treba vám zagratulovať, pán minister, že práve vy ste takú dôležitú otázku, ako sú potravinový odpad a straty, predložili na rokovanie. És szeretnék gratulálni miniszter úrnak, hogy ezeket a fontos kérdéseket, mint az élelmiszer hulladék és az élelmiszerrel való élelmiszer pazarlás, ezeket a fontos kérdéseket a tárgyalási témák közé beemelték. Dnešné rokovanie oceňujem hlavne z hľadiska vzájomnej informovanosti ohľadom týchto 2 otázok v jednotlivých členských krajinách. A mai találkozót főleg a kölcsönös tájékozódás szempontjából tartom nagyon fontosnak az említett 2 kérdéssel kapcsolatban. A Slovenská republika je pripravená aktívne spolupracovať na prípadnej ďalšej európskej legislatíve k týmto otázkam. És a Szlovák Köztársaság kész arra, hogy továbbra is közreműködjön az európai szabályozás előkészítésében ebben a témában. Ďakujem veľmi pekne za srdečné prijatie a za výbornú atmosféru priateľskú, ktorú ste vytvorili na týchto stretnutiach. Köszönöm szépen a szívélyes fogadtatás és azt a kellemes légkört, amely ezen a találkozón fogadott bennünket.
Köszönöm szépen, államtitkár asszony. Kancsev úrnak, Bulgária képviselőjének adom meg a szót. Добър ден на всички. От името на българската страна искам да изразя нашата удовлетвореност от постигнатите резултати. Bulgária részéről szeretném kifejezni, hogy mennyire örülünk annak, hogy ilyen eredményeket értünk el. Ще си позволя също като своите колеги да кажа, че темите на срещата бяха наистина много добре подбрани. És osztom a kollégáim véleményét, hogy a találkozó témái nagyon-nagyon jól kerültek kiválasztásra. Ние наистина имахме плодотворни дебати. Gyümölcsöző megbeszéléseket folytattunk, които се оформиха в съвместна декларация, която споделя и търси решения на проблемите на всеки един от нашите граждани и земеделски производители. Amely egy közös nyilatkozatban testesült meg, amely állampolgáraink és termelőink problémáira keres megoldást. В този формат ние доказахме, че когато се споделят общи проблеми, могат да бъдат търсени общи решения и съответно да бъде постигнат консенсус в рамките на европейското развитие на всяка една от нашите страни. Megmutattuk ebben a formátumban, hogy amikor közös problémákra keresünk megoldást, akkor tudunk konszenzusra jutni az Európai Unió országainak közös problémáiban. Няма да повтарям значимостта на темите, които обсъдихме, но само ще обобща, че българската страна декларира своята готовност за продължаване на този конструктивен дух на обсъждане и търсене на решения. Nem szeretném elismételni a témákat, amelyeket megvitattunk, csak azt szeretném elmondani, hogy Bulgária továbbra is készen áll ilyen konstruktív szellemben megvitatni a problémákat. И накрая в рамката на шегата ще спомена, че няколко пъти споменаваме формата V4+3. És most a vicc kedvéért szeretném azt elmondani, hogy többször említettük azt, hogy V4+3. Това ми прави аналогия на формата V7 или съответно има един друг формат, който се случва в световен мащаб G7. Itt most a V7, illetve egy kicsit hajadzik nekem a G7-re. Надявам се в бъдеще решенията на този формат 2.7 да станат поне толкова значими като решенията на формата G7. És remélem, hogy a jövőben a V7 határozatai, döntései ugyanolyan fontossággal fognak bírni, amilyenek jelen pillanatban a G7 döntései. Köszönöm szépen. Köszönöm, elindultunk ezen az úton, mindent megteszünk érte. Vrevsz asszonynak adom meg a szót, aki Szlovéniát képvisel. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Köszönöm szépen, mindenkit sok szeretettel üdvözlök. Uvodoma seveda najprej čestitke v imenu Republike Slovenije za odlično organizacijo in seveda izbrane teme. Tehát bevezetőül szeretnék gratulálni miniszter úrnak a nagyon jó szervezett találkozóra és a kiválóan kiválasztott témakörökhöz. Zlasti je pomembno, da smo podpisali skupno deklaracijo, s katero pošiljamo močen signal in podporo litovskemu predsedstvu za zaključek pogajanj reforme SKP. Tehát főképpen az nagyon fontos, hogy aláírtuk ezt a közös nyilatkozatot, amellyel tulajdonképpen egy jelzést küldünk a litván kollégáknak is, hogy sikeresen befejezik az elnökséget. Pravočasen sprejem tudi tranzicijskih pravil. Időben el lehet fogadni az átmeneti rendelkezéseket is. S čimer bomo seveda lahko zagotovili stabilne razmere za naše kmetovalce. To je ključen interes vseh nas tukaj. És tulajdonképpen ezzel biztosítani tudjuk a mezőgazdasággal foglalkozóknak egy stabil működést, ami tulajdonképpen valamennyiünk közös érdeke. Povsem se strinjam tudi z mojimi predgovorci o pomenu ostalih dveh tem, ki smo jih danes načeli. Egyetértek természetesen az előttem szólókkal azban is, hogy nagyon fontosak mindazok a témák, amelyekben ma tárgyaltunk. So izredno pomembne ne zgolj na nacionalni ravni, na ravni skupine V4, temveč tudi širše
zlasti vprašanje izgub in odpadkov hrane tudi na globalni ravni. Tehát nem annyira fontosak ezek a kérdések csak nemzeti szinten, a V4-ek szintjén és egyéb magasabb szinteken, hanem nagyon fontosak azok a kérdések, amelyeket ma megvitattunk, főleg az élelmiszerveszteség és a hulladékkeletkezés témában. In v tej točki bi se rada še posebej zahvalila Madžarski tako za sprožitev te razprave na ravni sveta, kot tudi za idejo, da bi se na ekspertni ravni morda še srečali in še bolj podrobno o teh problemih razpravljali. Külön szeretném megköszönni a magyar kollégáknak, hogy megnyitották ezt a témát, és nagyon fontos az is, hogy majd ezen és javasolták ennek a témának a megvitatását az Európai Tanácsban is, és az is nagyon jó az ötlet, hogy szakértői szinten is találkozzunk, és még megvitassuk ezt a kérdést. Najlepša hvala. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tisztelt kollégák, szeretném megköszönni az elismerő szavakat. Ez a 2013. július óta kezdődött Magyar Visegrádi Csoport elnökségnek az első miniszteri találkozója, és nem véletlen, hogy az omék időpontjára tettük. Ez egy zsúfolt időszak, de remélem, hogy sok látványossággal, érdekességgel tudunk szolgálni, hiszen az élelmiszerek a magyar vidék termékének a legjavát tárjuk a közvélemény elé és önök elé. Én szeretném megköszönni az együttmunkálkodást, az, hogy folyamatosan tudunk egyeztetni, és célokat tudunk kitűzni, és azokat elérni, szerintem egy óriási dolog. Tényleg fontos, hogy ez a kapcsolat megmaradjon, és a G7 irányába mozduljunk el. Hogyha van kérdés a sajtótisztelt képviselőnek a részéről, akkor szívesen állunk rendelkezésre. Nem látok jelzést. Ennyiben nincs, akkor köszönjük szépen, és szerintem lehet, hogy külön interjúkra van igény. További kellemes délutánt kívánok.